Drága kedves vodnézőink, szevasztok! Folytatjuk az Ellen Wake végigjátszást, aminek a múltkor olyan furcsán félbeszakadt, én tudom, hogy ott megálltam, kicsit hamarabb is vége lett a streamnek, és hát ugye nem lett meg a teljes 2 óra, úgyhogy most pörgetjük neki ezzelre tovább, úgyhogy egy hosszabb kis menet várható, folytatjuk a sztorit, és meglátjuk, hogy hogyan folytatódik, mert most már komolyan semmire nem emlékszem. Tehát ez kurva jó. Én nagyon örülök neki, mert legalább így úgy tudok vele játszani, hogy én sem tudom, hogy mi lesz. Annyiban megcsavarjuk ezt a sztorit, hogy bekapcsolom a szinkronizációt, hogy legyen egy kis szinkronizáció itt az Ellen Wake-re, és akkor most bekötjük magunkat a Matrixba, és akkor belevetjük magunkat. Csak nem tudom, hogy tudjátok, hogy itt a Epic Store-ban... megvan. Ezt az Epic Launcher-t, ezt annyira nem ismerem. De megvan. Már indul. Melegszendó, kávé. Hát nincsen melegszendó, de vacsi már volt. Nagyon finom volt. Na nézzük. Azonnal indul a game. Durran a Janivék. Azaz. Az, hogy nyomjak egy gombot. Aha! Milyen érdekes, hogy látjátok, itt teljesen új lett itt a háttér. Eddig ugye nem ez volt. Akkor ezek szerint a checkpointoknál vannak ilyen kis háttérváltások. Nem lesz velem bírás, azaz. Darius vagyok, köszi a fél évet, és Solya kösz a 8 hónapot. VR-os bögre merch várható. Jó, erről nem itt most a VOD elején fog beszélni, de hogyha... Bár nem bögre, de... Itt van a VR-os palack, amitől nincs menőbb. Menőbb, mint egy bögre. Oké. Vége a reklámspotnak, mehetünk tovább. Játék folytatása. Ez jön. Ez 750 ml-es, srácok. Na nézzük. Jeez, Mr. Takes a swing at everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. She even has a fan site dedicated to you. And she was very helpful when I was looking for you. Seriously, Al, what you were saying in the car? Just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? Are you high? Have you been drinking? Akkor hiába meséltük el neki az igaz sztorit Barrynek. Mert ugye az volt, hogy amikor jöttünk ide, hogyha visszaemlékeztek egy kicsit, ugye mi volt, ugye azt mondta Ellen, hogy az úton idefelé a Nemzeti Parkban elmesélte Barrynek, hogy pontosan mi történt vele, de ezek szerint kurvára nem hitte el, és most azt hiszi éppen, hogy drogozunk, vagy nem alszunk eleget, vagy ilyesmi. Úgyhogy, hát hiába mondtuk el. You understand what it sounds like when you say stuff like that? Don't get me wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here. Jó, beszélünk el Rustyval. Úristen, a szenzi az olyan, hogy Jézusom, várjatok. Na most jó. Aha, nem erre. Ez egy... A kutyus! I'm almost done. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed to hunt within the park at all. Al, you can't just go and meet a Most ketten beszélnek kidnapper. Those situations always end up in disaster. Szóval belement egy csapdába a kutyus szegény. She's my wife, and it's my call. Can we talk about this later? No. This whole thing... Listen, you hit your head. I mean, Barry közben beszélt hozzánk végig. You gotta understand how crazy all this sounds. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha-ha, let's have a laugh on Barry. Nem hisz nekünk, hihetetlen amúgy. Real funny, Al. You can quit it now.
Amúgy tényleg olyan hangja van az ajtónak, mint a Max Payne-be. Most bevillant. Bevillant az agyamba, nagyon kemények vagytok. Cheese, nagyon örülök, köszi szépen a cheert. Zsemi, Lumiel, horror este péntek 13-án. Hát valamennyire igen. Mondom, ez a hónap nagyon sok horrorizációt fog tartalmazni, készüljetek fel. Jó lesz. És még egyszer hype-olom, hogy lesz Halloween stream. Tessék itt a nyomtatvány. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. Szóval, igen, mert ugye azt annyit kaptunk... If you have any trouble finding it, just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Oh, and hey, if you take a walk in the woods, watch your steps so you don't end up like Max. I guess I'm a little worried. We got a bunch of campers out there we haven't heard from. It's not like these people are on a schedule, but with the traps, well, you know. I just don't want any trouble. Köszi, csizmi. Thanks. Oké, szóval a lényeg az, hogy a szerelmesek csúcsához vagy hova kell menjünk. Mert ugye ezt az üzenetet kaptuk, hogy ott lesz. Nem hiszem el ezt a Barryt, hogy még mindig pofázik. Hát ezt nem hiszem. Jó, oké, Barry. Jó. Adjál békén. Biztos, hogy ott hagytam egy termoszt. Ez gyanús, hogy így ki lehetett jönni. Szóval kivettünk egy faházat közben. We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. This is not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. But you're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Jó. Ez Covid, tesó. Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Ezek a parasztok. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Miért van az, srácok? Megint üszentet. Miért van az, srácok, hogy mindig az van, a filmekben is, a horrorfilmekben is, mikor kell menni a rohadt szerelmesek csúcsához? Na mikor? Este. Miért nem lehet nappal oda menni? Nem is értem amúgy. Vagy volt valami időpont, amiről nem tudok? Mindig este kell. Mindig. Na jó. Nézzük, hogy esetleg itt van-e valami termosz, vagy bármi. Vagy lap. De itt nincs semmi. Ott termosz! Ekkora vak vagyok. Termosz. Semmi nincs. Elem? Jó, mehetünk. Ott egy badárka. Egy ide? I'll wait here, Al. I'll hold down the fort. I'll be with you in spirit every step of the way, Al. Locking the door now. Tehát be van szarva. Wake. Be van szarva, érted? Be van fosva a csávó. Gyenge. Menj a szerelmesek orma, nem csúcsa. Jó. Olvasunk spoilert? Spoiler! Barry kétkedik Wake ítélőképességében. Never gotten along with Alice, but he knew Alan loved her with an almost frightening intensity. And now something had happened to Alice. And here was Al armed with a gun and saying things people got put in padded cells for. It was as if his friend had experienced a massive psychotic episode and was now totally disconnected from reality. It scared the shit out of Barry. Fasza. Igazatok van, a csúcs az nem olyan menő, mint az orma. Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center, and it wouldn't be any use to me in the forest. Nem lett volna hasznos egy kibaszott pick-uppal bemenni az erdőbe? Hát, én nem tudom. Szerintem hasznos lenne egyébként, ha engem kérdeznek. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. Legalábbis azt hisszük. De vajon mi az igazság?
Ez mi a fasz volt amúgy az hang? Eljövök erre, nézzünk itt körül. De be lehet jönni. Rádió. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your Fearfest plan? Revolverlőszer, nagyon jó. Plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. Ott volt kint valaki. No plan, really. Just taking the atmosphere. Ott volt I'm kint. getting a little too rickety to do much more than that, you know. Oh, tell me about it. No sack race for us, yes, exactly, Pat. But I'm going to check out the parade, of course. And I'll be one of the pie contest judges, too. Well, that takes a different kind of constitution. Oh, yeah, it's my kind of exercise. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. You're the outdoors type. I know for a fact you're an avid fisherman. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a largemouth bass early this morning. But you're not taking part in the fishing contest? Na jó, ez a beszélgetés annyira nem izgalmas. Prefire volt lámpával, az volt. Menjünk tovább. Hopp. Amúgy itt ment. Ezt megkérdeztem, hogy ez mi volt? Ez a rángás. Ez eléggé le van pusztulva ez a ház. És azt mondta a csávókám, hogy vigyázzunk a lábunk elé, mert lehet, hogy vannak csapdák. Lennének? A véres kurva eget. Miért jöttünk be ide? Vajon? TV? Ez akkor egy újabb hipnotikus sztori. Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to punish, especially in Night Springs. Ez egy akkora horror sztori. The Man in the Mirror. The Man in the Mirror. A múltkor valaki megharagudott rám, mert elrohantam a sztori végéről. He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Had it coming? Yeah, but why would you do that? I mean, you're a nice guy. Normal. Took your kid to a soccer game. So how come at the game, you pick a guy and, quoting from the arresting officer's report here, assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Okay, so you mess him up. But why? Who was that guy? We couldn't ID him. Why would a guy like you do him like that? I didn't like his face? Well, you must have hated it, because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. Ennyire szétverte a fejt, hogy be se lehetett azonosítani? But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. But the white shirt is on the dead guy. It's plenty red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's ever gonna be okay? I left my mark. Believe me. You bastard. What? You gonna shoot me? What's the point? Mi ez az egész sztori? Egy horror játékban horror sztorit nézzünk egy ilyen 150x200 pixelen. Milyen félelmetes. Bum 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 bum. Mi? Nem lehet kimenni.
De most meg... Varjak. Most, hogy megnézzük ezt a filmet, hirtelen lettek varjak? Ezek a zséjakták. Hát lehet. Itt is egy lap. Lap? Rusty haldokli. The air in the visitor center was heavy with an awful smell, as if some rotten drowned thing had crawled up from its grave. Rusty kept coughing blood. My eyes were drawn to the twisted shape of his broken leg. The attack had been vicious. Max whined in his cage. Rusty's eyes were wild with fear and terror. He gasped. Mr. Wake, it happened just the way it was on that page. Tehát már most leszpoilereztük, hogy Rusty meg fog halni. Aki ugye a kutyát ápolta. Fasza. Jó tudni. Valami bevillant. The vision left me weak. This was no head injury. Lövések. Valami nagyon nagy baj van itt. Jövök, Rusty, baszki, csak elfáradtam. Hallak, csak várj, itt egy lap. Rusty, segítek, várj egy kicsit. Csak ezt elolvassuk, ezt a lapot. Rusty-t megtámadta. But the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way. Felt the broken ribs stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone. Bassza meg. Első a loot, hát így van, srácok, hát ez nagyon fontos. Ajaj. Hello? Jövök, Rusty, bazzeg. Tényleg ez történt vele, basszus. Mr. Wake? Én vagyok. Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found. Came true. It knew. So dark. It'll come back for me. The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Fényt kell csináljunk? This couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Ezt már felvettem itt, ezt a papírt. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Volt nálunk kulcs. Itt egy lap. Nézzük a jövőt. Végig eléri a biztonságos mennéket. I changed direction and threw myself down. The axe splintered the trunk of a tree. I stumbled into the pool of bright light. My lungs burned. I was too exhausted to move. I tensed as I waited for the killing blow, but it never came. I raised my head. Nothing moved in the darkness beyond. For the moment, bathed in the cold light, I was safe. A kurva életben, ez is valami jelenés. Ja, ez gond. It was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Baszki. Rusty! Ez rosszul The hangzik. ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Itt van, baszki. Hova, Rusty? Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Amúgy tényleg, basszus, nem volt itt ez a lyuk. Servus. Micsoda? Don't feed the animals.
Itt van Rusty, akit megszállt a sötét. Rusty, no! Bears and wolves never approached any other closer than pets must be leashed. Never leave your pet unattended. Jézus Isten, amit történik. Is against the law to remove any or historical artifacts from the park. Rusty! This includes even rocks you made. Hát Rusty-t szét. Rusty szét lett cseszve. Lerendeztük őket, srácok. Azt nem tudom, figyeljetek már, hova lett a sok-sok loot? Mert értitek, volt jelzőpisztolytól kezdve az atya úristenig egy csomó mindenem. Ott maradt a házban. Igen, ez olyan nagyon fura, nem? Mi van, ha kifogy az elem, az gond. Menjek vissza, biztos az irodába is volt valami. Amúgy visszanézhetünk az irodába, mert nem nagyon tudtam szétnézni, ez jogos. Nem tudom, hogy jönnek-e még esetleg. Durván szét van itt cseszve minden amúgy. Mindig fel kell venned újra. Tényleg? De hogy? Az ilyen nagyobb chapterök között nincs ilyen ugye, átjárás, vagy... Nem is értem. Hát itt semmi nincs amúgy, szóval nem maradtunk le olyan sok mindenről. Fejezetenként szekrény. És igazatok van, itt volt egy szekrényben. Elem, lőszer. Hát annyi lőszerem volt, hogy gyakorlatilag elkezdtem gondolkozni azzal, hogy csinálok egy boltot és lőszereket fog csak árulni ebbe a játékba, de... Hát mindegy, akkor most már spórolni kell, basszus. A fejszét nem lehetett kivenni. Próbáltam, amúgy eszembe volt. Na jó, menjünk tovább. Bobby One Kenobi, köszi szépen a 60 hónapot, azaz az 5 év, nagyon köszönjük. Köszi Jani, neked és a többieknek a fáradhatatlan munkátokat, sok vidám percet, amit okoztatok. Mi köszönjük, Bobby One Kenobi. Laler, kösz a giftet. Fori Rose, köszi szépen a Prime, 7. hónap Prime-ot. Biskusz Mackó, Jébares, Erkroka. Nagyon szépen kösz. Van valami nagy erő, mert itt kilőtt egy fa. Ez gyanús. Elég nagy erőnek tűnik. Csörög a telefonom. Hogyad? Na, erről beszélünk. Forget about Barry. it, Barry. It's just me going crazy. Oh jeez. Oh jeez. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Most már hisz nekünk. Be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Rusty utolsó gondolatai. In that last instant of consciousness, Rusty thought about Rose. He was older than she was. Rose was barely out of her teens, but she made him feel young and forget what a train wreck his long-dead marriage had been. He still wore the ring. He'd been waiting for her to tell him to take it off. Now she never would. Szegény. Szegény Rusty. A Lover's Peak erre van, jó fele jövünk. És tényleg vannak csapdák a játékban? Már nem emlékszem. Lehet, hogy lesznek csapdák. Nem volt egy termosz? Ilyen helyekre szokta dugni termoszt. Micsoda? Do not feed wildlife.
$100 megbüntetnek, ha elteted az őzet. Ilyen van? Vannak csak később? Aha. Lover's Peak was at the far end of the nature trail. Miért van erre egy sárga nyíl? Hát én követtem az utat. Aha, ambush. Azt a kurva élet. Dodge-olom őket, srácok. Speedrun. Na jó. Kurva jó. Hát nem jött össze ez a dodge-olás, de jó volt. Eddig favágók voltak, most csőszerelők. Megint hallom az erőt. Nem értem a sötétség. Lehet, hogy jobb lett volna a másik úton menni. Kurva. Gondban vagyok. Közben hogy megtámadtak amúgy? Kezdek kifogyni egy kicsit, srácok, ez gond. Emlékeztem én, hogy itt nagyon kell... bassza, meg jobb lett volna másik irányba menni. Dodge-oljuk. Full dodge. Nem tudom dodge-olni. Most dodge. De hogy ilyen gyors? Hello! Kész. Szétlőttem mindent. Pedig ott volt. Srácok, nincs lőszerem. Ez gond. De basszus, még shotim is volt. Azt itt szarakodok. Kaptam egy kis lőszert. Vég látja a fákja szimbólumot. Afraid of what the flashlight's beam might reveal. Suddenly, a roughly painted symbol of a torch glowed in the light. Behind it, hidden by a rock, sat a battered metal trunk. It was here for a reason. Packed with supplies, batteries, flares, ammo. Things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. Oh, akkor ezt kell keressük a fákja szimbólumot. És amúgy ott is van egy fákja. De szerintem ez egy átbaszás. Vagy ez egy jel, hogy itt errefele van valami. Termosz. Ha látunk egy random termoszt. Még termosz. Hát... nehéz. A termosz mire jó? Semmire amúgy. De jó, itt vannak medvék is. Már csak azt hiányzott nekünk amúgy.
Pedig benne van. A kis szemét ott mutat. Uha. Ezt nem hiszem el. Sokan vannak. Azt a... Itt van baj. Bassza meg. Halljátok, hányan vannak ezek? Hát csak 10 lőszerem van, nem olyan jó. For your safety, stay on the designated road. Kurvára kellett volna lőszer. Most az én bajom, hogy nincs semmi. Tényleg srácok, tehát most hogyha itt lesz valami boss fight, ezt láttuk felülről. Itt van egy termosz. Ők lőszernek jobban örültem volna, de... Micsoda? Valamit kiírt. A fa ezen kivágott gyűrűje. Ilyen történelmi cucc. Jó, semmi nincs itt. Nagyon jó. Itt vagyok a szerelmesek ormánál. Hamarosan. Kézirat. Nighttail érkezése. Didn't want to be in Bright Falls. These little communities revolted him, and he didn't like the trees or the coffee. He now knew that impossible horrors lurked behind the storefronts and smiles. He desperately wanted to turn the car around and just drive until he passed out or ran out of road and booze. But he had a job to do. He had a rider to catch, at any cost. Akkor most valaki jön utánunk, nyomoz utánunk? Nighttail ügynök. Vele mi nem találkoztunk, ugye? De ezek szerint nyomoznak utánunk. Nagy lesz a baj, srácok, az az én bajom. Ha lenne 3-szor ennyi lőszerünk, nem aggódnék ennyire. Itt ebből le lehet esni. Rohadt madarak! Ez kicsoda? Come on, we gotta get moving. More of them coming. That flashlight's kid stuff. The flares won't keep the bastards away. Azt nézd meg! Tehát szétlövöm őket, tesó! Ez vágja. You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back. Ő az, aki... Oh, I've got a gun. Just keep that light. Ő az, aki fenyegetett minket? Szerintem igen. But then I recognized him.
He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake! You better keep up! Ah, kurva életbe. De most figyelj már, ez most hogy? Ezt én nem viszem el. De most hogy dobjuk ezt el? Nekem nem dobja el a fákját. Itt... Nem értem, mindegy. Menjünk. A középső egérgomb lenne az? Megoldotta. Na gyere, mi? Annyi. Lover's Peak, right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun! No time for back. Ajaj, távol kell őket tartani. De a játék, amúgy elmondanám, hogy most... De most... Ezt nem hiszem el. Szar lehet. Just a little longer, I almost got it. Yeah. God damn it, Wake, stop screwing. De már. Meggyújtottam. Csináljad, tetya! Teljesen távol tartom őket. Erről van szó, mehetünk tovább. Oh, you feeling better now, Wake? All cozy and safe. Ez egy gyökér, ez az ember. Ez egy fullos gyökér, nem? Ne pazaroljak. Hát egy darab még van. Úristen, lőszer lehet, vagy valami. This is it, Wake. Last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Ott a termosz. Get with the program, Wake. Mondjuk ez így csak távol tartja őket, ez annyira nem jó. Azaz, csináljad. Még hogy az elemlámpa amúgy nem hatékony, adjad már. Baszd meg! Mi van már? Ez mi? Másik irányba jönnek. Termosz. Lőjed őket, faszparaszt! Azaz. Azaz. Csinálja, tesó! Nullos! Jönnek ezek. Most, hogy leugrottatok, dögöljetek is meg. Azaz, lehet... Bazd meg! Az mi?
Bajban vagy, tesó! Last stand. There's more players here. Get ready. We fight them as long as De nem volt ez rossz amúgy. Goddamn gun! They're coming. That's not how this goes. Get with the Nem hiszem el, program, hogy... Wake. Úgy meg kéne őket várni, amíg közelebb jönnek, mert úgy nem kéne zseblámpázzak annyit. Itt van mellette, érted? Ez egy utolsó bot. Öljed meg! Bum! Dodge! Azt ott kapja. Nagyon jó, gyönyörű. Kell a termosz. Ügyes vagy, nagyon jó vagy. Csináljad csak. Jönnek még kicsit. Most ez komoly... Baszki! Jön ez a fasz! Ott van, lehet ölni. Mögötted! Baszki, dodge! Annyi. Srácok, mennyire egyszerűen le lettek ezek alázva. Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were gonna say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Me? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her mouth. Hát gratulálok. Ez kurva jó. Berserk, köszi az 5 hónapot. Ott a pisztoly. Most mérgesek vagyunk. Átbaszott. No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! Hát már lootolunk, most ne ordibálj! He had Alice, and he wanted the manuscript because he... Alice félelme a sötétstől. On one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign. And nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant, until now. Oké. Nagyon szépen köszi Viper Gaming a 9 hónapot, Hun Login köszi az 5 hónapot, Elegáns Pluszot a 76-ot, Contesano köszi a 42 hónapot, Gamble köszi a 66-ot, Elbandi köszi a 7 hónapot, Harley Quinn köszi a 4-et. Na folytassuk. It held some magical power, but I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Lehet, hogy nem erre kellett volna jönni hivatalosan, ezt azért hozzáteszem. Ja, hogy ott körbe lehetett volna jönni. Aha. Hát fél élettel folytatjuk. Ez egy csapda. Ez gond lesz. Ez így nagyon nagy gond. Figyeljetek, végül is haladunk. Ha ezek csapdák, de azért világítanak, szóval jó. Itt van valami. Csapda?
Csapda. Van itt, érzem, hogy van valami itt. Mi van itt? Medve? Nagyon sok csapda van. Annyira nem jó. De merre kell menni? Most már elvesztettem az utat. Itt van lőszer. Úristen, mennyi lőszer! Akkor itt szépen átmegyünk. Kurva életbe. Ezt nem szarra gurítanak, olyan ambush van. Ambush! Ambush volt. Ezek a bokorból támadnak, ezek az kutyámajmok. Ebben nincs valami kis loot. Dobozokban miért nincs loot? Juss át az erdőn, ez a feladat. Ó. Nekem nagyon gyanús. Elég! Semmi gond. Tudtam, hogy itt ez egy ambush. Ez nem PUBG? Na jó, hát attól függetlenül lehet izé. Egy kis loot a dobozokban. Miért lenne, értitek hát? Ez ilyen... Ott a sörétes! The night had been one desperate situation after another. I was exhausted, and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up Akkor hallottam meg a láncfűrészt. the woods, and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. Én már nem emlékszem, hogy boss lesz, ilyen mini boss. Láncfűrészes lesz. Nem már. Termosz. Lehetett volna itt egy csapda. Nagy izé lett van a bait. Jó, semmi. Tovább akkor. Nem erre. Majdnem. Fagyos lett. Nagy most itt a csend, ez nekem nagyon gyanús. I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Hát igen, mondjuk házének nem arra megyünk. Ez mi volt? Senki sem tudja. Nem hiszem, most már el. Au!
De amúgy nem a sörétesre akartam lőni, de amúgy effektív. Ennyi. Shit. Szú, de szar lehet így meghalni. Pont bekapcsoltam a fényt. Hú, ez ki volt számolva? Azt kaptam, úgy srácok, eléggé csúnyán. Valószínűleg abba a házba megyünk, ha engem kérdeztek. Itt végig vannak ilyen furcsa dolgok. Elemcsere. Ez a shotja a legkirályabb fegyő amúgy. Kár, hogy ebben is olyan túl sok lőszer. Nem baj, nem szabad ellőni. Nem gyárilag van benne magyar felirat, hanem a magyarítások.hu-ról van a felirat. PC-re és hackelt PlayStation 4-re van magyar felirat. Jesus, Jesus, Jesus. A kurva életbe. És Linuxos Switchre. Ezt megkérdeztem, hogy ez mi volt? Mi ez? Ilyen plusz? Mi volt ez? Érted a malom tetejét. Hopp, egy lap. Még jó, hogy erre jöttünk, srácok. Szolgálatban a fakitermelésem. The logging site was a mess. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. Nagy nyomozások folynak itt akkor a háttérben. Ez egy olajfolt vagy szellemmedve kula. Nekem ezt tetszik. Aha. Kibaszottul lifttel kell jöjjünk mi, mert ide nem, ez nem PUBG. Most ez komoly, hogy a lifttel kell jöjjünk? Ez így nem fog felmenni ide. Várjátok? Azért ez 2000 IQ. Siker. Barry Elderwoodban? Barry saw the darkness attack the visitor center. It made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Hát akkor Barry így gyakorlatilag elfogadja a sorsot. Ez egy nagy kula volt, csak mondom. Még itt van még feljebb? Van. Üdvözlet amúgy mindenkinek, aki esetleg most érkezik, vagy most csatlakozik.
Továbbra is borzasztóan tetszik ez a game. Régen is tetszett, de most is. Annyira király hangulata van. Teljesen beszoppantja az embert. A sötétség a nő bőrébe bújt. Be aware of Widowmakers. Annyi. Vadászpuska, akkor ez lőszer volt. Ez amúgy jó tápos volt az ember, már nem azért. Kemény. Ott van bent egy lap. Fel tudtuk venni innen. Fasza. Vég, érzi a sötét erőt? Ez az? Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. Megidézte őket valami boszorkány, biztos vagyok benne. Te is végignyomtad ezt az móna? Bassza. De én már egyáltalán nem is emlékszem, tök jó. Itt egy új játékkal játszani. Ott ezen gondolkoztam, múltkor beszéltünk Pistivel. Ő is belenézett az előző streambe. Pillanat! Dologban. Ezek nagyon táposak. Nem azért, srácok, de tényleg. Bazzi, pont bele. Szóval. Azt beszéltük pont, hogy én mondom, az Xbox 360-on, mikor megjelent a game, akkor játszottam vele. És én nem tudnék megesküdni arra, hogy én végigjátszottam, szóval szerintem nem hiszem, hogy vágom, hogy mi a sztorinak a vége, úgyhogy azért is jó, hogy most végigjátszuk, mert én szerintem még egyszer sem játszottam teljesen végig. Pisti végigjátszását meg nem láttam. Tele vagyunk! Elértük ezt is, hogy tele vagyunk. Nem rossz mindig balra nézni. Mint hogy... Ja, hogy... Most megszoktam már. A fakitermelés egy veszélyes foglalkozás. Azt hiszem ez egy boss. Van még egy. Azt kéne előbb megöljük. Hát... Meghalt. Jó volt a resource management. Jó volt a resource management, srácok, mert maradt egy ilyen rohadt fákjám. Amúgy ezen múlt. Ez rengeteget levett belőle. Sörgünk. Mondjad. They are all Hitchcock on me. What am I, crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on.
Ezt mondjuk azt hozzá kell tenni, hogy tényleg easy játszunk, de direkt. Mondtam, hogy engem a sztori érdekel most. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. Végre kijöttünk az erdőből, yes! I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster. Kell egy kocsi kulcs. Headlights were a welcome bonus. Hogy igen? Ez a budi? Kézirat? Nem is láttam. Nightail végre lő. Agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it, but it felt all wrong. Call it instinct, his posture, the way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Oké, szóval itt lesznek gondok ezzel a nyomozóval. Amúgy confirm, ez egy budi. Még egy zuhanyzó. De vadászpuska lőszer volt itt. Valaki van a budiba. Valaki van a budiba, srác. Ott a kulcs. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Basszolj meg! A kurva életben tudtam, hogy hallottam itt valamelyik itt kakil. Én most futok. Nagyon jó sok fény van. Rengeteg a fény. Hát előfordul, hogy valakinek szarnapja van. Akkor vissza Barryhez. Pillanat, srácok, itt a voddal vannak ilyen technikai gondok. Egy másodperc.